Gratulálok a győzelemhez, hát azért 31 pontot nem minden nap dob az ember, igaz? Köszönöm szépen. Hát végre sikerült bizonyítani az edzőnek is. Nagyon fontos, hogy bizonyítsál az edzőnek? Nekem igen. Meg a csapattársaknak is, hogy vissza tudok jönni a formámból. Számoltad közben a pontokat? Nem számoltam. Most láttam a végén. De érezted, hogy jól megy, igaz? Éreztem, hogy jól megy. Próbáltam ezt folytatni. Voltak hiányzók ma a csapatban, azért több felelősséget is kellett vállaljál. Te, mint tapasztalt játékos, ugye, ezért érezted azt, hogy nagyobb a nyomás rajtad? Érződött, de próbáltuk pótolni, akik többet játszanak. Kevés pontot dobtunk ezen a meccsen, igaz? Egy kicsivel kevesebbet, mint a múltkori hazai meccseken, de meg lett a győzelem, se ez a pont.